Nagyon vártam, hogy április 1-től ez a törvény hatályba lépjen, és ne lehessen rágyújtani, mert eleve nem értettem, hogy miért kell mást büntetni azzal, hogyha valaki rágyújt. Én attól lélegzem fel, hogyha kimegyek egyet futni a Margit-szigetre, hogyha felállhatok egy futópadra, hogyha felvehetem a görkorcsolyámat, hogyha elmehetek antikváriumokba, mert imádom gyűjteni a régi képeslapokat, hogyha a férjemmel együtt lehetek. Ez mind-mind olyan program, amitől én fellélegzem, amitől én megnyugszom. Az az igazság, hogy nagyon vagány dolog őrült dolgokat kipróbálni és extrém sportokat, de én nagyon gyáva vagyok. Tényleg nagyon kényelmetlen ez a cipő. Tater Csilla, tériszonyomban is soha nem másztam még falat. Mármint így ide a két urokba. Aztán a derekánál húzod meg, és aztán segítek is. Fel nem mutatkozom. Te megfogtam. Durva nagyon. Következő lépés még egyszer? Hát nem vagyok benne biztos, hogy ez lesz életem sportja, mert pokolian nehéz, nagyon nehéz fölmenni, nekem iszonyatos karmunka volt, de mindenki mondta, hogy lábbal toljam magamat, de valahogy ösztönösen a karommal próbáltam felhúzni. Az utolsó előtti pillanatban így feladtam, mert egyszerűen nem bírtam magamat fölhúzni, de mondjuk lett volna még több ilyen kis bogyó, amire rá lehet lépni, vagy meg lehet benne kapaszkodni, akkor egyszerűbb lett volna. Úristen, nagyon durva. De nem az, hanem hogy nem érzem a kezemet.